Sziasztok! A lelkitársakról nézzük meg ma, hogy mi újság velük, hogy vannak ők, mit tudhatunk meg az ő kapcsolódásukról. Az én nézőpontom szerint lelkitárs lehet nem csak férfi és nő kapcsolódása, hanem lehetnek egyneműek, és nem kizárólag párkapcsolatról van szó, hanem az ő esetükben akár szülőgyermek, vagy barát-barátnő, munkatárs, bármilyen kapcsolódás lehet, és az ő legfontosabb feladatuk az, hogy a lélekszerződésüket betartsák, és ennek következtében segítsék egymást az életfeladatok megvalósításában, és ez a segítés ez nem mindig kellemes. Ezt hajlamosak elfelejteni, elmondani nagyon sokan, és én ezt nagyon hangsúlyozom, mert bizony az én tapasztalatom szerint a lélektársaim többnyire nem túl kellemes. Igazából nem kellemes emlékeket adtak, amikor ott voltam benne, utólag mindig módosítottam, kicsit vagy nagyon, hogy mégiscsak jó volt, vagy mégiscsak volt haszna, de ott, amikor meg kellett élni, akkor nem mindig úgy éltem meg. Úgyhogy ennyit így előjáróban, és amit még így előjáróban elmondanék, hétfőn este az elengedés élő bejelentkezésen hirtelen akartam mondani, azért hallgattam el, hogy a megfelelési kényszerünk elengedése, igen, ezen jutott eszembe a címe, a megfelelési kényszerünk elengedéséről lesz szó, és mindenkit szeretettel várok, ingyenes, csak regisztrálni kell, a regisztrációhoz a linket megtaláljátok a leírásban. Voltak már, vannak olyanok, akik már mind a kettőn ott voltak, mert hogy ez már a harmadik alkalom lesz, úgyhogy őket is várom meg, akik még nem voltak, azokat is, mert ez egy kicsit, és minden, nem csak az elengedés, az egész életünk sokkal komplexebb, mint ahogy azt mi pillanatnyilag gondoljuk, és hiába tanulunk egy-egy dolgot meg, hogyha összefüggéseiben nem értjük azt, hogy miről szól az egész, ezért nem működnek, vagy nehezen működnek, vagy nehezebben jönnek eredmények, mind a vonzás törvényénél, mind a manifestációnál, mind az elengedésnél, hogyha nem tudjuk, hogy mi az akadályozó, és én az élő bejelentkezésen ennek is legalább fél órát, 3 órát mindig szentelek, mert ez a lényeg, a sikernek a haszna, tehát hogy legyen valódi eredménye. Na és akkor most megnézzük a lelkitársak, például az ő eljövetelük is, hogy legyen valami haszna az életünkben, és úgy éljük meg, ahogyan én is, hogy utólag azt mondjuk, hogy de jó volt, még akkor is, ha ott az nehézséget okozott nekünk. Na, akkor hogy van ez a kapcsolat? Ezt nézzük meg. Mit tudhatunk meg erről a lelkitársi kapcsolatról, amire most itt rákérdezünk? Mit tudhatunk itt meg? Milyen kapcsolódásról van itt szó? Úgy látom, hogy itt különböző akadályok vannak egy találkozást illetően, ami mindkettőjüknek nagyon fontos lenne, és ezek az akadályok, azok sok vitát okoznak, vagy belső feszültséget okoznak, kinek melyiket, és ugyanakkor pedig mégiscsak úgy élik meg, hogy bár nem úgy sikerülnek a dolgok, de mégiscsak valahogy így összességében jól érzik magukat. Ugye ez, amit az előbb is mondtam, hogy amikor benne van az ember, akkor nagyon nem csak a kellemes részét éli a dolgoknak, nem úgy éli meg, hogy hú, de jó, hurrá, hanem sok feszültséggel jár, de mégis azt mondja, hogy hát ezzel együtt is jó nekem. Na hát körülbelül erről szólnak itt a kártyák, és akkor megnézzük azt, hogy ez a bosszúság, ez mit jelent itt.
mi ez a bosszúság? Ez a bosszúság, ez azt mutatja, hogy nem csak egyszerű belső vívódás, hanem ez már szinte nagyon mélyre menő harag, düh és lehet valamelyik őjükben. Na nézzük, milyen akadály van az ellenségre, kérnék szépen. Lehetnek olyan kommunikációs akadályok, amelyek vagy a női jelölővel jelzett személytől erednek, vagy valaki más olyan személytől, akinek befolyása van valamelyik őjükre, tehát az egyik vagy másik személyre, viszont ez a befolyás, ez nem őszinte, nem tiszta, és én azt gondolom itt így a lapokból, hogy ez bizony egy olyan befolyás, egy olyan negatív energia, ami a karmikus múltból származik, és valószínűleg, vagyis hát egyik verzió szerint pontosan ellene jött létre annak idején ez a lélekszerződés, hogy itt a kettejük között meglévő vibrálás és a kettejük között meglévő harmónia lesz az, ami őt hozzásegíti ahhoz, hogy ezen az akadályon átlendüljön. És én itt határozottan ezt érzem, hogy itt ennek a lélekszerződésnek ez volt az egyik legnagyobb célja, hogy ezen a nagy akadályon átlendüljön ez a személy. Bármelyikükről lehet szó, tehát itt most én nem mondanám azt, hogy a férfi vagy a nővel jelöltről, akármelyiküknek, vagy mindkettejüknek lehet ilyen problémája. Egyiknek kisebb, másiknak nagyobb, de mindenképpen ebben az esetben egymást határozottan ilyen lélektámasznak tekintik, és ez nagyon fontos, amikor az életünkben problémákat élünk meg. Na, megnézzük egyébként, hogy milyen gondolataik vannak egymással kapcsolatosan. Kettőt kérnék szépen, hogyan gondolnak egymásra a felek. Először a férfivel jelölt személy hogyan gondol a nőre, erre kérek 2. És a nő hogyan gondol a férfira. Én itt a férfi részéről, ezentúl így fogom nevezni, a férfi még a nőt jelent is a te számodra. Tehát a férfi részéről ott van az a nagy bizonytalanság, a félelem, hogy be fogja tartani az ígéretét, és ez lehet evilági ígéret is, tehát amit már itt a kettejük ismerettsége során tettek egymásnak, de utalhat ez itt most a lélekszerződésre is, és akkor megnézzük, hogy a félelem, a féltékenység mit mutat. És a levél. Folytatva az előbbi gondolatmenetet, ugyanis annak ellenére, hogy én meg vagyok róla győződve, hogy a születésünkkor meg van határozva az életfeladataink, a döntéseink, döntési lehetőségeink sorozata, igencsak determinált minden, de rengeteg szabad
választás is van benne, és többek között erre is utalhat az, hogy például a lélekszerződés is egyfajta szabad akarat alá tartozik, ugyanis ott is működik az, hogyha megismerkedik a két személy, és az egyik próbál segíteni, ahogyan ő itt az emberi síkon tud, és a másik meg teljesen elutasító, akkor egy idő után joga van azt mondani, hogy akkor én itt a saját érzelmi és lelki sérülésem megakadályozása miatt akkor itt most föladom, és akkor megállok itt a segítéssel, a támogatással, és itt ebben az esetben jelentheti azt, hogy a lélekszerződéstől is eláll valaki, és például erre is utalhat a férfival jelölt személynek ez a bizonytalansága. Tehát ez sem kizárható, mert erre is van lehetőség, hogy nem kell valakinek végtelen ideig próbálkozni, hogy a lélekszerződését teljesítse, ugyanis akkor hogyha ezt így tennék, akkor egy másik és súlyosabb karmát hozna létre ő a saját maga, hogyha ebből nem szállnak ki időben, és ezt érezzük, amikor ott belül tudjuk azt, hogy itt most tovább kellene állnunk, változtatnunk kellene valamit, de ugyanakkor meg ott van bennünk az a segítői szándék, akkor amikor ez ütközik, akkor bizony előfordulhat, hogy ilyen ütközés van bennünk, és erről is gondolhat itt a férfi, hogy ilyen módon gondolja meg magát a másik személy, ugyanakkor, mint ahogy mondtam, hogy itt e világban tett ígéreteit, és megváltoztathatja, hiszen lehetséges, hogy ebben az inkarnációban ők nagyon-nagyon más szokásrendszert, más életstílust, életvitelt szoktak meg, teljesen eltérő, és ez okozhat bizonytalanságot a férfiban, annak ellenére, hogy nagyon is jól éli meg, nagyon is élvezi azt amit a női lélek mutat számára, mégis ugye a túlságosan jót azt nem tudjuk elfogadni. Ez furcsa nagyon sok mindenkinek megint csak, hogy miért nem akarja elfogadni, amikor ez sokkal jobb, amit én kínálok. Azért, mert ő nem tudja ezt. Tehát, hogy ő egész életében, már korábban, régebben volt egy olyan videó, amikor arról volt a téma, hogy aki egész életében sötétségben él, és akkor megmutatják neki a napot, hát ő nem fogja szeretni a napot. Ő elsőre nagyon-nagyon hosszú idő kell, amíg megszokja annak az erejét. Hát ő egész életében a sötétben és a félhomályban élt. És ezért ugyanígy van ez a személy is, hogy hiába akarom neki én a jót, ha ő soha nem tapasztalta meg, akkor félni fog tőle. Tehát ez nagyon fontos lenne ezt most így magunkban átgondolni, hogy bizony lehet ilyen is, és itt is ebben a félelemben ez is benne lehet. Mert hogy ő el nem tudja képzelni, hogy miért akar valaki neki jót, amikor ő soha nem tapasztalt ilyet. És a női részről pedig az látszik, hogy ő is a kitartással összefüggésben vannak neki a gondolatai, bár ő nem arra gondol, hogy itt hátat kellene fordítani, hanem az, hogy hogyan valósítsa meg ezt a kitartást, tehát hogyan tudjon kitartó lenni a különböző szituációban, amik így adódnak a kettejük kapcsolódásában. Most az özvegyasszonyra kérnék szépen. És a hűségre is.
Illetve még amiről szó lehet itt, az az is, hogy ugye az előbb ott bemutatkozott egy olyan energia, egy olyan személy, akivel szemben a férfinak hát meg kell mutatni az erejét, és akkor itt az is lehetséges, hogy a nő gondolataiban megjelenik az, hogy miért van benne ez a kitartás, amikor tele van hazugsággal, tele van átveréssel ez az egész személy, illetve az ő kommunikációja. Biztos, hogy valamilyen anyagi dolog lehet a háttérben, tehát ez is megjelenik itt az ő gondolataiban, és bizonyít nem mindig őszinte és szép gondolatokkal van, illetve a lelkében hagyja magát itt a gyűlölet felé elvinni. Én itt most azt érzem, és akkor itt szeretném javasolni, hogy akinek mondjuk a lelkitársának ezt a személyét kritizálja, akkor ezt úgy tegye, hogy közben ne legyen benne gyűlölet és harag, hanem azt abból a szempontból értse meg, hogy ennek a lelkitársnak neki egy karmikus feladata, és muszáj, hogy ott legyen, és a teremtő ezt nem büntetésként adja a számára, hanem mint feladatot, mint megoldandó leckét. És ezt nem tudjuk, és nem is szabad őt ettől megmenteni, mert ez az ő feladata, és minden segítségre vagy megmentésre irányuló tettünkkel, azzal csak még nagyobb karmikus terhet pakolunk erre a lelkitársra, és ezt itt nagyon jó lenne, ha végre ilyen módon szemlélnénk az életünket és a kapcsolatunkat, mert akkor egy idő után elkezdenek jobbá válni, és itt megint arra hívom fel a figyelmet, tehát, hogy ne engedjünk annak, hogy mi magunk dühösek és haragosak legyünk, bármit is tapasztalunk a lelkitársunkkal, vagy bármivel kapcsolatosan, hanem úgy konstatáljuk magunkban, hogy ez valamilyen feladat, aminek a hátterét mi nem értjük. És nincs azzal baj, hogy nem értjük, mert a teremtő szándékát sosem fogjuk megtudni, és nem is fogjuk megérteni. És ha ez van bennünk, akkor megtaláljuk azt a lelki békét, amire mindenki vágyik, csak nem tudjuk elérni, mert az egónk az tudni akar. Meg nincs időm kivárni, mert én most akarom tudni, hogy mi történik, de a teremtő meg azt mondja, hogy nem, majd ez minden akkor, amikor én úgy döntök. Tehát, hogy itt erre szeretném fölhívni a figyelmet, hogy itt ezt érzékelem, hogy ezzel kapcsolatosan van nekik most itt gondolataikkal összefüggően feladatuk. Na megnézzük, hogy mit éreznek egymás iránt. Kettőt ismét, tehát a férfi lélektárs mit érez a nő iránt. Lássuk a férfi mit érez. Mit érez a nő iránt? Mit érez? És a nő a férfi iránt. No, hát itt én azt látom, hogy a férfi lélektárs ő egy nagyon elkötelezett, mély szerelmet érez. Nem kicsit, tényleg nagyon, de akkor megnézzük, hogy mit tudhatunk meg erről az esküvőről még. És a pénzről, vagy a szerelemről. Milyen akadályok vannak itt? Hát a gondolatai, tehát az érzéseiben ott van ez a nagyon mély szerelem, és nagyon mély elkötelezett szerelem, de a gondolataiban megjelenik az, hogy neki mekkora változtatás, ilyen hatalmas változtatás kellene az értékrendjében, az érték rendszerében végrehajtani. Ugye az előbb már megmutatkozott, hogy valamelyik őjüknél, hogy nagyon nagy különbség van lehet
a szokásrendszerükben, az életvételükben, és itt ez visszaköszön ugyanúgy, hogy hiába van itt ez a mély érzelem, hogyha egyenlőre a férfi nem tudja ezt a fizikai síkon megvalósíthatónak, tehát nem képes arra, hogy ezt így el tudja képzelni, hogy ez megvalósítható, a kettejük dolga, és itt akár probléma lehet még az, hogy hosszú távon ő úgy gondolja, hogy veszteség fogja érni, hogyha ő ebbe belevág. Tehát, hogy ő nem biztos abban, hogy ebből ilyen jó kimenetellel lesz ennek az egésznek. A női fél részéről pedig újra és újra megjelenik az a személy, aki itt a problémát okozza az érzéseiben is. De megnézzük itt a váratlan örömöt. És az özvegyasszonyt is. Nos, én itt azt gondolom, hogy itt a múltban, amikor ők találkoztak, akkor sok olyan dolog felmerült, illetve szóba került, ami a családokkal, tehát a különböző eredettel, ahonnan ők jönnek, azzal függ össze, illetve lehet, hogy ennek kapcsán szóba került az a személy is, akivel kapcsolatosan a férfinek ez a súlyos karmikus terhe van, és itt azt javasolnám megint, a tapasztalataim azt mutatják, hogy az a jó, hogyha a nő minél kevésbé ássa bele magát a másik személynek ebbe a feladatába, mert bármennyire érezzük úgy, hogy nekünk segíteni kell, nem az a segítség, ahogyan mi gondoljuk. Az a segítség, hogyha mi biztosítjuk róla a másik szemét, hogy mi itt vagyunk, ránk számíthat, de ezt neki egyedül kell megoldani. És majd bízzon, hogy az égiek, és a női fél is, bízzon abban, hogy az égiek olyan akadályokat hoznak, ami arra felé tereli mindkettejüket egyébként, amit ha megugordanak, akkor jó lesz a számukra, akkor előbbre juttatja őket. Úgyhogy itt ez lenne itt az érzéseknél, mert amúgy nagyon-nagyon szép érzések vannak, csak egy csomó lecke van itt a háttérben. Na és akkor megnézzük azt, hogy mi várható a kettejük kapcsolatában a következő egy-két hétben. Hogyan alakul ez a lelkitársok kapcsolata a következő egy-két hétben. Lássuk, hogyan alakul az ő kapcsolatuk. Elképzelhető, hogy itt a következő időszakban előtérbe kerül a múltbe hozott sebeknek a felszakítása, amelyek lehetnek anyagi sebek is, és amelyek olyan kommunikációt hoznak, ami elbizonytalaníthatja őket, de ettől függetlenül én nem gondolom, hogy ez el kellene tántorítania őket. Az a bizonytalankodás az igen, de a megfelelő kérdések feltevése lesz itt majd fontos. Na most nézzük a bosszúságot. Lehetséges, hogy itt a megfelelő kérdéseknél az a lényeg, hogy miben nem voltam őszinte magamhoz, miben nem voltak őszinték hozzám, tehát minden relációban, minden viszonylatban, minden kapcsolódásban, akik hozzám kapcsolódnak, ezeket így egyesével át kellene, vagy át fogják ők gondolni. Lesznek olyanok, inkább akkor így mondom, tehát ez nem mindenkire érvényes. És akkor még elnézzük a kevés pénzt.
Mert itt, ö, amiből most nagy hiányt szenvednek, a vágyaik megélése, ahogyan ők szeretnék egymással ezt a kapcsolatot megélni, annak a tekintetében, annak a vonatkozásában itt azért szerencsésen alakulhatnak a dolgok, és akkor ezt támogatják alá, vagy támogatják a következő egy hónapban, vagy egy-két hétben mindenképpen az égi energiák is. Közben így eszembe jutott az is, hogy bizony most, amit itt látok, azt máshol is látom. Tehát a más irányból is most pontosan ugyanezt a támogató energiát lehet érzékelni, úgyhogy valószínűleg ezek most összefüggenek, tehát most erre helyeződik a hangsúly, hogy nézzünk szembe minden kapcsolatunkkal, és vizsgáljuk meg az értékeset, mi az értékes, mi a kevésbé értékes, hogy lehet-e javítani a kevésbé értékesen, és erre helyeződik a hangsúly a következő egy-két hetes időszakban a lelkitársaknál, akkor is, hogyha ők egyébként nagyon, vagy pont azért, hogyha ők egyébként nagyon mély érzelmi kötődésben vannak egymással. Köszönöm szépen, hogy itt vagytok és megnézitek a videót, köszönöm a lájkot, a feliratkozásokat, és köszönöm a kommenteket is. Az elején elmondtam az elengedést, az ingyenes regisztrációt, és megtaláljátok a leírásban ennek a jelentkezési linkjét, a hozzám való kapcsolódás linkjét is, és hogyha bármilyen ilyen téren szeretnétek hozzám időpontot kérni, hogy tisztázzunk le dolgokat, azt, hogy akár abban, hogy ti már hány helyen voltatok különböző önismereti dolgon, és hogy azt úgy foglaljuk már keretbe, és hogy megértsétek, arra is szolgál itt a korepetálás link, ami nem csak asztrológiai értelemben, hanem ilyen önismereti értelemben is, hogy talán ahogyan én az én nézőpontomból, ahogy ilyen nagy látószögből látom a dolgokat, ebben tudok nektek segíteni, és ebben tudjuk előbbre vinni a ti életeteket. Én ebben tudok segíteni számotokra, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!